Summer and
Hajtsuk meg a fejünket. Sovereign Lord, Felséges Úr, let your glory rain down on this land. Árasd ki a Te dicsőségedet erre a földre. Let your glory rain down on these precious people. A Te fantasztikus gyermekeidre árasd ki a dicsőségedet itt. And God, I just pray a blessing on this place. És Uram, csak megáldom ezt a helyet, A place that has been just war-torn amely háborútól tépett, and gone through such difficulty in the last 100 years. és az elmúlt 100 évben sok nehézségen ment keresztül. Or longer. Vagy még inkább But Lord, would you rain down on this place? De Uram, kiárasztanád a dicsőségedet itt. Would you have mercy on this people? Irgalmadat árasd ki ezekre az emberekre. And Lord, for those who are within the sound of my voice, És Uram, akik itt hallják az én hangomat, that you would bless them with your mercy. áld meg őket a Te irgalmaddal. You tell us that it's your kindness that leads us to repentance. Azt mondod, hogy Te kedvességed és jóságod az, ami minket megtérésre vezet. Lord, if there's anybody in this room here tonight that needs to repent, I pray that you would bring us to that place. Uram, ha bárki van itt ma, aki nem adta még át az életét, Uram, Te vond magadhoz őt. That place where we take off the grave clothes that Satan designed for us. Hogy ott, ahol mi levesszük a mi gyászruháinkat, amelyet a sátán készített számunkra. And we allow you to reclothe us. És mi megengedjük, hogy Te öltöztess fel minket. To give us a new identity. Hogy egy új identitást adj nekünk. And to give us a new destiny. És egy új sorsot adj nekünk. No longer will this place be called war-torn. Többé nem lesz ez a hely arról ismert, hogy háború No longer will this place be called corruption. Nem lesz több korrupció itt ezen a helyen. No longer will this place be called racial violence and tension. És nem lesz több nemzetek közötti széthúzás és erőszak. Let this land be a place where God is worthy and God is praised. Legyen ez a hely, ahol Isten a méltóságra árad ki, és ahol dicsőítik őt. For you are worthy. Mert méltó vagy, Uram. You are righteous. Te igazságos vagy. You are faithful to generations. És hűséges vagy a Your generációk. loving kindness A Te szerető kedvességed never failing. soha nem múlik el. You are to be worshipped Te leszel dicsőítve in this land. ezen a helyen, Precious ezen az Jesus. országban. Kedves Jézus. Send these that have been here with us tonight with a blessing. Uram, azokat elengedjük egy áldással, akik ma itt voltak. A blessing of your presence. A Te jelenléted áldásával. A blessing of your healing. És a Te gyógyításoddal. The blessing of your forgiveness. És a Te megbocsátásoddal. The blessing of your presence. És a Te jelenléteddel. For it's in Jesus' name we pray. Jézus névében megimádkozom. Amen. God bless you guys. Isten áldjon benneteket. Thank you. Köszönjük. Good night. Köszönjük.